Music Channel. A dal címe Bipolár, sok szempontból különleges dalról beszélünk. Ez a két oldal egyébként megjelenik a dalban, és a jó és a rossz örök harcáról szól. A nap csak süssön, a szél megfújjon el, nekem jó, ha ennyi van. Maga a bipolaritás vagy a skizofrénia, nyilván két más fogalomról beszélünk, de engem mindig is foglalkoztatott. A Harcosok klubja volt egyébként a kedvenc filmem, vagy például a Babicsnak volt a Gólya Kalifa című könyve. Engem mindig is érdekeltek ezek a dolgok, az egyik kedvenc könyvem volt egyébként. Mindenképpen akartam erről egy dalt írni, viszont tudtam azt is, hogy valószínűleg ez nem feltétlenül az a trendi műfaj, vagy az a trendi téma, amiről szoktak egyébként dalt írni, de egyébként engem nem nagyon érdekelt az a része, hogy ez most trendi lesz, vagy nem lesz trendi. Én mindenképpen dalba szerettem volna ezt önteni. Megtaláltuk azt a forgatókönyvet Jimmy J. Hollywood-dal, aki egyébként a rendezője a klipnek, ami szerintem nagyon-nagyon ütős volt már egyből az elején, tehát már a sztori is elég erős volt, és megtaláltuk hozzá az én rossz arcomat is, hála Istennek, Nagy Zsolt személyében, és szerencsére elfogadta, nagyon tetszett neki a dalt, általában szereti a dalaimat, úgyhogy nem szokott ilyen felkérést vállalni, de ebben az esetben kivételtelt, és ő tényleg az én abból a szempontból a másik felem, vagy az ellenpontom, azon kívül, hogy iszonyatos jó színész, egy állat, tehát, hogy nem normális. Tehát amik történtek a klip forgatáson vagy a felvételen, annak sajnos egy része nem is kerülhetett bele a klipbe, mert valószínűleg az életben nem játszaná senki. Sikerült nekünk egy 30 kilométert lefutni mindenféle házaknak a tetején, ami egyébként valóban így történt. Tehát tényleg a ház tetején futottunk, és tényleg az volt az instrukció, hogy a tető végén van egy perem, ami egyébként egy egészen kis alacsony kis perem, aminek a végéig el kell futni sprintben, majd ott hirtelen le kell fékezni. Azért ez elég ijesztő volt ott a helyszínen is, és ott meg kell csinálnunk mondjuk 45-ször egymás után. Úgyhogy az elején kezdtük úgy, hogy egy olyan 30 kilométert biztos, hogy futottunk különböző házak tetején. Könnyű szellő, fújó szám, messze földön, mondd el, mit láttál. Az én zeneiségem, vagy az én zenei karrieremben én arra törekszem, hogy azt a sok oldalúságot, vagy a sokszínűséget szeretném bemutatni, amilyen egyébként vagyok. Mint ahogy másnak is, nekem is vannak mindenféle gondolataim. Az előző dal, a Mondd Miért, az is egy olyan gondolat, ami engem érdekelt és foglalkoztatott, és mindig is azt szerettem volna, hogyha megjelenik egy nagy lemezem, akkor olyan témákról írjak dalt, szöveget, mint zenét, amik foglalkoztatnak. Nem kérlek, légy enyém örökké, mégis hozzád szódalom, úgysem élhetünk örökké, egy percig lennék oltalom, ez ha nekem jó, jó neked. Húzz rám, húzz, én kész vagyok, elkészülök. Lázas munkában vagyunk, hiszen május 12-én lesz az A38-as lemezbemutató koncertünk, és hál' Istennek nagyon-nagyon erős dolog születtek. A sztár vendég Wolfi lesz a Punani Massive-ból, illetve az elő zenekar a Mrs. Calambo, akik a dal című műsorban bemutatkoztak a Frozen című dalukkal, ami szerintem egy nagyon jó irány, és örülök, hogy Dorináék ezt az irányt követik most, úgyhogy ők fogják bemelegíteni, majd hergelni a közönséget, úgyhogy én nagyon várom.